Tudjuk, hogy a gyermekek házát, amely a lakosság összefogásával épült 20 évvel ezelőtt, a gyermekek világévében Szekszárdváros gyermekei kapták ajándékba. Írják azon akciós szervezői nyílt levelükben, akik a ház eredeti funkciójának megőrzését tűzték ki célul. Mint ismeretes, a képviselőtestület legújabb döntése szerint az épületben a katolikus iskola kerülne elhelyezésre. A demonstrációt 3:30-re szervezték a gyermekek háza elé, viszonylag kevesen gyűltek össze, de ennél több aláírás van. Mellettem a demonstráció egyik szervezője, Szaboni Pál Marian szülő. Mit várnak ettől a demonstrációtól? Tulajdonképpen én szeretném kijavítani mindjárt ezt, hogy nem demonstráció igazán, hanem a gyerekek erejével szeretnénk hatni egy kicsit a képviselőtestületre és a polgármester úrra, hiszen őket sajnos nem kérdezheti meg senki, nem választópolgárok, de azért azt hiszem, hogy a művelődéshez nekik is joguk van. Ezért próbáljuk ezt így elintézni, hogy a gyerekek személyesen adhassák át ezt az ő általuk aláírt éveket. A felnőttek körében is aláírásokat gyűjtünk egy egyéni kezdeményezéshez, és úgy gondolom, hogy ennek a kettőnek már együtt van olyan ereje, hogy más irányba befolyásoljuk a képviselőtestületet. Hát engem elsősorban az motivál, hogy ennek a háznak a működését kezdik lehetetlenné tenni, és ez nem tetszik, másodszorban meg az, hogy az élet egyéb területein is hasonlóképpen az emberek érdekeit nem igen veszik figyelembe. És miután erre most lehetőségem, hogy ezzel ellen tiltakozzak, ezért vagyok itt, meg azért, mert van egy csomó gyerek, akikkel foglalkozom ennek a háznak a keretén belül, és sajnálnám, ha ők azt, amit szívesen csinálnának velem együtt, azt nem tudnák úgy csinálni ezután, mint ahogy eddig. Tehát önök alternatívát nem tudnak javasolni, csak azt kérik, hogy ne ezt a házat vegyék el a gyerekektől. Tulajdonképpen ebben nem mélyedtem bele igazán, hogy milyen más lehetséges alternatíva van a városban, de legjobb tudomásom szerint az elmúlt közgyűlésen is elhangzott más alternatíva is. Mi arra szeretnénk motiválni a képviselőtestületet, hogy még egyszer gondolja át ezt az egészet és más döntést hozzon. Az aláírásokkal a szülők és a gyerekek a polgármesteri hivatalba vonultak, ahol Kocsis Imre Antal fogadta őket. A polgármester a döntés hátterét ismertette. Az akció szervezői a hivatalos aláírások gyűjtéséhez szükséges íveket ma délben vették át a polgármesteri hivatalban. Aláírás gyűjtésre 30 nap áll rendelkezésükre a jogszabály szerint. Céljuk, hogy a közgyűlés ebben az ügyben újra szavazzon, mégpedig név szerint.